Sziasztok, Anzsi vagyok! Ebben a videóban egy igazán különleges ünnepi süteményt fogok elkészíteni, ami nem más, mint a mézes grízes, vagy grízes mézes, ki hogy ismeri. Nézzük is, hogy mi kell hozzá. Ehhez a grízes mézes süteményhez igazából nem kell túl sok minden. Bonyolultabbnak tűnik maga a sütemény, mint amilyen. Úgyhogy már is mondom, hogy kell hozzá 10 deka méz, 12 deka porcukor, egy tojás, 9 deka vaj, másfél deciliter tej, egy lapos kis kanál szódabikarbóna és fél kiló liszt. Magához a krémhez szükségünk lesz 7,5 deciliter tejre, 15 deka búzadarára, 30 deka vajra és 18 deka porcukorra, és a közepét pedig baracklekvárral fogom megkenni. És egy kis olvasztott csokoládéra lesz szükség a tetejére. Na, kezdjünk is hozzá először a tésztához. Először is a tojást jól kikeverem a porcukorra. Én már egyből egy ilyen edényben keverem ki, mert ezt majd utána fel kell tenni a tűzre. Ehhez hozzáadjuk a mézet, a vajat és a tejet, azzal is kicsit keverjük, majd pedig feltesszük melegedni. Addig melegítjük lassú tűzön, amíg habzani kezd, és elkezd ilyen barna színű lenni. Itt látható rajta a hab, úgyhogy én ezt le is veszem a tűzhelyről, és már is mondom a következő lépéseket. Egyébként azt kell tenni, hogy nagyon óvatosan kell ezt főzni, ugye a tojás miatt nehogy összerántsa a hő. Úgyhogy a leges legalacsonyabb lángon kell ezt csinálni. Amikor készen vagyunk a tojásos hozzávalóval, akkor jöhet a liszt. A lisztben elkeverem a szódabikarbónát, aztán jöhet bele a tojásos keverék, és egy szép tésztát gyúrok belőle. Ezzel nagyon óvatosan, mert ugye még meleg a tojásos keverék, úgyhogy először csak így fakanállal, és aztán majd jöhet kézzel, hogyha egy kicsit hűlt. Ha kész vagyunk a tésztával, akkor egy nagyon jó lágy tésztát kell kapnunk. Ezt most 4 fele kell osztanunk. Lehet mérleg segítségével is, vagy lehet csak így szemre. Ha ez megvan, cipót formázunk belőle, és hagyjuk fél órát pihenni. Amíg a tészta pihen, addig elkészítjük a tejbegrízt. A tejet majdnem felforraljuk, és utána adjuk hozzá a grízt. Tehát már látom, hogy elkezdett így bugyogni, de még nem forr, úgyhogy csak ilyen szép lassan adagolom hozzá a grízt, mindig csak apránként, és folyamatosan keverem, így biztos, hogy nem lesz csomós. És nagyjából 1-2 percig főzöm, ugyanúgy, mint a tejbegrízt. Folyamatosan kevergetni kell, mert nagyon gyorsan leragad, és mikor elkezdtem beletenni a grízt, akkor le is vettem a tűz helyett a legalacsonyabb fokozatra, és így nem fog odaégni. És ha megfőtt, akkor hagyjuk, hogy teljesen kihűljön, és csak utána folytatjuk. Letelt a fél óra, meglisztezzük a felületet, és 20x30-as lapokat nyújtunk ezekből a cipóból. Segítségképpen én vágtam le egy 20x30-as sütőpapírt, és akkor erre kell majd kinyújtanom, erre a nagyságra. Közben a sütőt bekapcsoljuk 150 fokra. Tehát kitölti a sütőpapíromat, úgyhogy ez mehet egy tepsi hátuljára, és 5-6 perc alatt kisütjük.
és az idő alatt kinyújtjuk a következőt. Nagyon figyeljünk oda, mert nagyon gyorsan sül. És akkor jöhet a következő, mindet ugyanígy nyújtsuk ki, és süssük ki. Ezt most átrakom erre a tálcára, és rakom rá a következőt, és mehet be a sütőbe. És akkor már bent van a második, és ezt meg berakom alulra, és akkor így már 3 lesz kész. Ezt az előbb gyorsan átfordítottam egy sütőpapírra, hogy nehogy hozzáragadjon a tálcához. Szóval kisütjük a maradék lapokat is. Most, hogy már a tejbegríz is majdnem teljesen kihűlt, a vajat kihabosítjuk a porcukorral. Ezután szépen hozzáadagoljuk a tejbegrízt. Ezt a felső réteget, ezt nagyon szépen le lehet róla szedni. Ezt nem rakjuk bele. Így. Kézzel le lehet róla húzni, és akkor ezt külön meg lehet enni, de ez a krémbe nem kell. És akkor mehet bele. És ezzel szépen kikavarjuk. Amikor szépen kikavartuk, megkóstolhatjuk, hogy elég édes-e nekünk, és ha igen, akkor megvárjuk, hogy az összes lap kisüljön és kihűljön. Ha meg vagyunk mindennel, jöhet az összeállítás. Az egyik lapot rátesszük egy tálcára, ezt megkenjük a fele krémmel. Erre jön egy másik lap. Kicsit rányomjuk. Ezt megkenjük lekvárral. Körülbelül 2 evőkanál lekvárra lesz szükségünk. 2 nagyobb evőkanálra. Erre jön a következő lap. Erre jön a krém másik fele. És erre jön az utolsó lap, amit majd leöntünk csokimázzal, azaz olvasztott csokival. Ezt is lenyomkodjuk, hogy szép egyenesen nézzen ki. Ami még esetleg itt kijött krém, azt be lehet tolni olyan helyre, ahol lyukas. Ezt most egy éjszakára betesszük hűtőbe, teszek rá egy tálcát, így, és erre teszek 1 kiló lisztet, aztán pedig befolpakkozom, és így hagyom állni, és tömörebb lesz a tészta. Bent volt egy éjszakát a hűtőben, most szépen kicsomagolom, és tadám! És most szépen egyformára vágom őket, vagyis a szélét. Már most látszik, milyen szép. Vágjuk le a többit is. Hogyha pedig meg vagyunk, akkor körülbelül 10 deka csokit olvasztottam fel, és ezt szépen elkenem a tetején. Ezzel a technikával így még a díszítése is meglett, úgyhogy most megvárjuk, míg teljesen megdermed, és szeletelhetjük is. Ilyen kemény csokis süteményt mindig úgy kell felvágni, hogy forró vízbe mártunk egy kést, aztán pedig letöröljük, és azzal óvatosan elkezdjük felvágni. Tehát kiveszem a kést, szépen letörlöm, és elkezdem vágni. És akkor a kés az megolvasztja a csokit, és szépen lehet szeletelni. Először mindig így megolvasztom a csoki tetejét,
Itt lett benne egy lyuk, láthatóvá válik a tészta, és akkor utána késsel csak szimplán ketté vágom. Lehet is fogyasztani. Elkészültünk a grízes mézessel. A tálcán volt az egész, mint ahogy a videóban láthattátok, és már csak ennyi van benne. Úgyhogy tudom nektek ajánlani, hogy készítsétek el, mert nagyon gyorsan elfogyott. Mutatom nektek, hogy tészta, gríz, tészta, lekvár, tészta, gríz, tészta és a csoki a tetején. Nagyon szépen látszódik, és akik nem túl jártasak a sütésben, azok is nagyon-nagyon simán elkészíthetik, ha követik a videómat. Úgyhogy nyugodtan kezdjetek hozzá, készítsétek el, és ha ezt megtettétek, osszátok meg velem Facebookon vagy Instagramon. Hogyha tetszett a videóm, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornára, hiszen egész decemberben jövök videókkal. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!